felkészülni! 7 edző irányításával, az előkészítő csoportokat nem számítva, több mint 100-an úsznak a Nyíregyházi Sportcentrum színeiben. Az őszi felkészülési időszakot követően október közepén elrajtolt a versenyszezon, és a nyíregyházi úszók bőséges éremterméssel zárták az első két megmérettetést. Elsőként Hódmezővásárhelyen ugrottak medencébe a nyíregyháziak, többek között Szurovcsák Ivet Hatházi Dóra, Trizner Olivér és Tajti Milán is rajtkörre állt a rövidpályás hódkupán, ahol 49 klub versenyzői indultak el. A hazai riválisok mellett a román, szlovák, szerb, finn és német úszókat felvonultató mezőnyben 22 érmet szereztek a nyíregyháziak. A hódkupáról nagyon jó szereplésen mondhatom, és nagyon sok tanulsággal is jöhettünk haza. Rövidpályás verseny volt, ugye az őszi szezon nálunk jellemzően rövidpályás szezon, illetve hát rövidpályás bajnokság, rövidpályás Európa bajnoksággal végződik decemberben. Mindenképpen ezért mentünk. 8 versenyzőt vittem magammal, kiemelten azokat a versenyzőket, élversenyzőinket, akikre a rövidpályás bajnokságon számítunk. A nagyon jól szerepeltünk, távközi úszás nagyon jól megy, ami nagyon jó tanulság, hogy a sok forduló az rengeteg gyakorlást kívánt, tehát fordulóban, rajtokban még van hova fejlődni. Az elmúlt hétvégén Debrecenben a Hajós Alfréd Kupa harmadik fordulójában a cápáktól az ifjúsági korosztálya bezárólag 25 nyíregyházi úszó állt rajthoz. 16 hazai egyesület több mint 200 versenyzője a lányoknál és a fiúknál is 9 számban mért összetudását. A nyíregyháziak 34 éremet értek haza Debrecenből. Ez egy felkészülési verseny volt, itt már hosszú pályán versenyeztünk. Itt minden, azt mondta, hogy gyermekkorosztálytól fölfele serdülő és ifjúsági korosztályos versenyzőkkel 26-27 versenyzőt vittünk erre a versenyre. Én azt mondom, hogy nagyon jól versenyeztek, kicsit családias hangulatú verseny volt. A környékbeli egyesületek, illetve Pestről is sokan lejöttek. Azokat a versenyszámokat preferáltuk itt, amik a felkészülési időszakban ilyenkor, hogy mondjam, csak tájékozódó jellegű, és mindenképpen visszajelzést adnak az eddigi munkáról. Ezen a hétvégén a Nyíregyházi Sportcentrum legfiatalabb úszói Nyírbátorban versenyeznek, a nagyobbak Hajdúszoboszlón, a Hungaroszpa kupán állnak rajtkőre. 3 régiós válogatott versenyző, Barna Bianca, Tajti Milán és Lengyel Áron péntektől a jövő hét végig Százhalombattán edzőtáborozik, majd Kovács Rita irányításával.